Hello, szia, Enyike a vlog, én Vali vagyok. Hát most bemutatom nektek, hogy miért nem használok én MyVip chatet. Nagyon sokáig nem is tudtam, hogy létezik. Konkrétan ma jöttem rá, hogy van ilyen. Hát megnéztem, és nem hiszem, hogy ezt valaha is újra akarom átélni. Na lássuk, hogy miről van szó. Van itt ez a start gomb, ezt megnyomod, és akkor elkezd tölteni. És így random kidob neked egy új partnert. Ki vagy elfogad, vagy nem. És ha nem, akkor csak tovább nyom, és kerességet a következőt. Azon gondolkodtam, hogy miért nem lehet kiválasztani, mint a partnerlist, miért kell ciciket nézni? Férfi melleket, meg farkakat, fúj! Miért nem lehet egy normális névlistát kitenni, vagy legalább szűrni, hogy itt tudom én, életkorra meg nemre? Miért kell végignézni mindenkit? És miért a gép dobja ki mindenféle rendszer nélkül? Tehát csak így random odaad neked egy embert, hogy nézd. És ameddig a fele csak veri a farkát, a másik fele meg 90 éves néni, aki figyel... hát ez mi volt? És ez? Ez meg valami nagy szürkeség. Hát igen. Komolyan. Aki nem akar pedofilok, vagy jó csajok markarékába kerülni? Ennyi kell blog. Ne használj már Webchat.